Harmóniában kell lenniük a csontoknak, inaknak és szalagoknak. És ha erre képtelenek, a csontozat összeesik, a szalagok és inak elveszítik az egyensúlyt, és jönnek a problémák. De mi történik, ha aláteszem a Walkfit betétet és nyomást gyakorolok rá? Az egyensúly megmarad. Kimondottan szeretem ezeket a kis szellőzőket, igazán hatásosak az izzadás ellen. A betét mosható és minden lábhoz és cipőhöz megfelelő. Ráadásul rendkívül strapabíró. Igazán van, Mimi? Így igaz, Stuart! Walkfitbe... úthengerrel. Ez egy igazán nehéz próba lesz. Egy biztos, ön nem teszi ki ilyen megpróbáltatásnak Walkfittal betétjét. Rajta, Devon, indulhat! Egy 14 tonnás úthenger, hölgyeim és uraim, This fortress, the Lord of Mordor. Svinduboko.